Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Partnerünk a 100%-ban magyar tulajdonú Vas acélcsarnokok. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Üdv mindenkinek, sziasztok! Csabi kamerán kívül viccesen megjegyezte, hogy a zöld autós adás után most jön egy zöld autós adás. Legalább az egyik autó zöld. Ennyire vicces tudok lenni. Igen, hát itt délután. És ez a max. Ez a max. Szerencsé, hogy ezt nem mindig hallják, kedves nézők. Igen, kicsit most visszatekintünk a múltba szerintem. Egy csodálatos Cabrio Audi és egy Renault 11 Turbo. Majd János ezeket mindig mondja. Az Audival fogunk kezdeni. Megtudtam a tulajtól, hogy ez nem 80-as Cabrio, nagyon fontos, ez csak simán Cabrio, el kell felejteni a 80-ast. János? 1.9 TDI, ugye, mint kiderült, ebben a 90 lovas motor volt, én azt hittem ezekben 110 lovas volt már, de nem. És az van okosítva, alakítva, 166 ló a teljesítmény. Azért a 90-ből ugrott egy jelentő volt, optimalizálták. Azokban a dízelekben még volt. Igen. Azok a dízelek azért bírták ezt. Szerintem a mai már nem érje az ennyire, százalékosan ekkora tudva. Hát ugye, amit látjátok, le is van ültetve, úgyhogy mindent érintett az átalakítás, meg hát a széria fejlesztése volt rajta. Úgyhogy szerintem majd vigyáznunk kell, elég alacsony, főleg a közepe. Kicsit majd kerülgetni kell a rázóköveket. De hát amúgy meg egy nagyon szép Cabrio. Nagyon kíváncsi leszek. Csabi, valami ilyesmi kötődés Audihoz ebbe a korban nem? Se. De soha semmilyen. Jelenleg se, de régen meg pláne nem. Így van. Jó, hát akkor nem tudjuk kérdezni. De szépen szeretem a kabriókat. Meg egyébként nagyon menőn néz ki. Igen, egyébként nagyon szép. És még a féknyerge is zöld. Hát itt a részletekre oda van figyelve. Oda van figyelve. Féknyelve. Urak, játsszuk le, hogy ki kezd. Nekem mindegy. Mehetek mi? Ha hülye volt, menjen ő. Így van. Hát az már mikor? De már mikor? Ott játszhat. Menjél, kedves János. Egész jó a formája még mindig. Tudatlan vagyok, de azt sem tudtam, hogy akkor tájt már dízelt raktak kabrióba. Ja. Nem a tudatlan vagy, hanem hogy raktak. Figyelj, nem csak hallani, hogy megy látni is. Hát ennyi. Azért egy jó időzített visszaváltással pofán tudod fröcskölni a rendőrt, nem? Ez az! Ahogy végignyomta Jani az egyenes, kicsit olyan volt, mint hogyha égett volna a kocsi hátulja, folyamatosan a fekete füst csak ömlött ki. Figyelj, nem megy ám lassan. Nem. A kanyarokkal picit szenved, de nincs dülöngélés. Tudod, mit érzek? Ugyanolyan betonkemény futóművet érzek, mint az i8 volt. Igen, a Schnitzer i8. Igen. Ott beleöblített, mert nem jött a sok füst. Igen. János a váltás alatt nem tud gázt adni. De megy előre. De azt kell mondanom, hogy halad előre. Igen. Érzel valamit? Az Hát Axon kívül, amit fölrobbantottál? Kellemes illat lett a környéken. Abszolút, tehát szó se róla. Nem akartalak titeket lebüdösözni, de így jó. De így oldottad meg. Van az a hülye reklám valamikor büdös a szád, hogy vegyél be valami gyógyszert, és hogy diszkréten közöljük azzal, akinek büdös a szája. És egy papír dugnak a zsebébe, hogy büdös a szád. Te ugyanilyen diszkrét voltál. Na. Meg fogunk lepődni. Meg, ez nem volt rossz. Nem, bizony. 55, 314, összidő 1 perc 44,5. Nem lepődtünk meg.
Pont az A4 Avant 1.9 TDI elé. 600-addal? 600-addal. Figyelj, te ehhez nagyon értesz. Jó, az volt, amit úgy húztam, hogy az már nagyon ne. Igen. Ugye motorilag az hasonló volt, Így csak van. az a 110-es volt. Viszont a 110-nek is volt hagyva. Menjek, vagy megvárjuk? Hát informálódjunk. Érdekes belül mennyivel szebb fogja. Igen? Aha. Meg nagyon vicces, főleg az egyenesben, majd fogod látni Csabinál, ugye, hogy hát kormolkelően, és az egyenesben olyan, mintha kigyulladt volna a hátulja, mert az, hogy folyamatosan taposod, ugye ott forog egy ilyen mennyiségű füst, ami pont olyan, mintha égne. Az jó. De hogy egyébként a rajtnál, az szintén nagyon jól néz ki, nem nagyon látni az zöldet. Igen. Hát, környezetkímélő a jármű. 55-314, úgyhogy emlékszel arra az A4 Avant dízelre, amit ilyen fiatalok hoztak, ahol a különböző kerekek voltak? Hát azzal van. Én annál azért jobbra számítottam. Igazából az elején még nagyon csúszkált az orra, nem tudtam sehova bekanyarodni, meg nem is akartam felmenni a rázókra, mert tényleg annyira féltem, hogy ugye viszonylag be is rugózik, azt éreztem a felvezetőkörön, tehát hogy nem annyira feszes, és én nem akartam, hogy véletlen berugózik, és utána odaverni az alját. Tehát inkább ilyen rázókú kerülgető, azt meg tudjuk, hogy akkor legalább egy másodperc. De gondoltam, jobb a békesség, meg tényleg az elején, valahogy az elején nem akart jól megmelegedni. Most már a második körre szerintem egy kicsit jobb volt a helyzet, ott már azt éreztem, hogy sokkal több helyre be tudok fordulni. Nem tudom, az ereje is olyan megy is, de nem is, olyan furcsa. De lehet, hogy azért, szemre jónak. múlt héten lóerő háborúba ültünk, tehát igen, szemre egyébként nehéz. Haladós, majd nézd meg, hogy tehát sokkal jobb időt prognosztizáltam magamban. Na nézd a füstöt, óriási a füst, imádom. De az egyenesbe lesz igazi vér, mert olyan, mintha kigyulladt volna a kocsi hátulja. És egyébként Csabinak is azt mondtam, hogy futóműre meg pont olyan nekem, mint a Schnitzer i8, hogy mint a beton, tehát alig dülöngél, tehát hogy az ültetés... jobban dülöngél. Igen? Csak... Igen. Na most figyelj, látod? Segítség, felgyulladt a hátulja! Igen. Emberek! És ezek végig. Én próbáltam a rázókat elkerülni. Oda kell figyelni, hogy milyen gázolajat tankolsz bele, így, hogy fel van húzva, vagy annyira nem? Az építője is azt mondta, hogy mindegy ennek. Azért prémiumot tankolok. De lehet, hogy ismerettem meg. Látszik a prémium rajta, ugye? Prémium. Más a színe. Márhogy a füstnek. Sokkal feketébb. Péter, most hozzád fordulok, így a műsorba belevonva téged is. Te, mint környezetvédő. Ilyenkor mennyire érzed rosszul magad? Sír a szívem. Jó. Egyébként modern autóban is majdnem ennyi korom termelődik, csak ugye nem a látjuk. részecske szűrő elégeti. És kisebb szemcséjű kormok lesznek, amit ugye sokkal ártalmasabb. Nekem ez azért tetszik, mert látszik, hogy megy. Tehát meg van töltve üzemanyaggal, azt hadd menjen. Na. Csaminak jól áll, ezt mondd el neki. Első idő 56,089, összidő 1 perc 45,400. Te nyertél, Jánosom. Tényleg? Aha. A gyilkos. És hova tűnt? Ja, ott jön. Néztem, hogy nem volt meg. Keresse fokozatot. Egyszer majd megtanítom neki.
Öcsémnek innen üzenem, hogy az Applause előtte van 2-vel. Úgyhogy... A szintén ültetett és egyéb... A csapásmérő. Igen. Úgy nézett ki ránk, mint aki fel akart csípni, nem? Aha. Hát, Mizu, Gurusz! nem baj. Gurusz? Úgyis hátrébb akartam menni. Ja. Mizu, kicsi Lego. Na most láttad, hogy tolja a füst az autót? Igen. Nagyon kemény volt. De azt mondták, hogy jól áll neked. Tényleg? Azt mondták a fiúk, egyébként tényleg. Köszi. János nyert, ilyen 7 környéki Akkor te is különbséggel. nagyon elkerülted a rázókat. Hát úgy próbáltam azért úgy nagyon immelámmal, de nem, azért rámentem egyre másikra, de nem olyan nagyon durván, igen. Érzés, erő, futómű. Igen, amikor megjön az ereje, a nyomaték, akkor eltekeri a belső kereket, tehát 2-esben mindig túl sok, 3-asban meg beesik a turbójukba gyakorlatilag, és nem jön, és aztán mire magához tér, az meg soká van. Úgyhogy próbáltam itt a kanyarokat 2-esbe, 3-asba. Még csak menj az idő? Igen, 2-esbe, 3-asba is, 3-asba túl alacsony a fordulat, 2-esbe meg kicsit túl magas, úgyhogy... De egyébként nem volt rossz, tényleg annak ellenére, hogy ennyire le van ültetve, ahhoz képest tényleg elég nagyot rugózik még. Aha. De nem ért bele sehol semmibe, úgyhogy teljesen igen. rendben volt. Jani azt mondta, hogy jó csillezős autó, a tulaj az, hogy buknak rá a nők, úgyhogy szerintem meg vagyunk. Fantasztikus. Tökéletes. Ugorjunk is át a Renault-ra. Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. Partnerünk a 100%-ban magyar tulajdonú Vas acélcsarnokok. A műsor támogatója a Hedo Kft. Az út, ami összeköt. Renault 11 Turbo. János, azt mondtad, hogy nem olyan régen, vagy hát azért valamikor nem olyan régen egy sajtórendezvényen mentél ilyennel. Mit kell róla tudnunk? Igen, hát ugye az tavaly volt, azt hiszem. Voltam a Renault Forma 1-es csapata által szervezett, ugye a 40. évfordulója volt annak, hogy egy Renault 11 Turbo nyert Forma 1-ben futamot. 11 Turbo? Renault Turbo? Renault Turbo volt, bocsánat, F1-es Turbo, és ott volt René Arnoux egyébként, meg ott volt a Ragnotti úr is, meg mindenki, és az volt benne a meglepetés, hogy nem csak úgy megmutatták, hogy ez még építettek egy autót, ami az vissza volt az eredeti Forma 1-es ugye felújítva, és akkor mentek vele a pályán, hanem a Ragnotti is vitt minket ugye a régi Renault 5-össel, a Maxival, plusz az összes ilyen régi turbomotoros autójukból a Renault Classic csinált egyet, amit nulláról újraépítettek őket, és akkor lehetett menni, és pont egy ilyennel, csak azt hiszem fehér volt, mentem. Volt Renault-ból is a különböző turbo verziók, ugye még a farmotoros is, úgyhogy azért nagyon-nagyon jó kis program volt, és tényleg akkor, hogy vezettem ilyeneket, nagyon tetszettek. Mondjuk a Renault 21 Turbo tetszett a legjobban ott a kínálatból, az egy kocka autó, nem szép, semmi izgalmas nincs benne, de olyan jól működött így, hogy megcsinálták gyakorlatilag olyanra, mint ami új korában volt, hogy nagyon kis kellemes volt, és ezzel is tök jó volt menni egyébként, mert ugye ezek még könnyű autók, és ahhoz képest 1.4 turbo, 105 lóerő, mert ebben nincs annyira felhúzó, mint a Renault 5-be. És jól fordult, minden volt erre, meg most láttam, hogy slickeket hoztak, úgyhogy ez is rally slick, igen. És mit kell róla technikailag tudnunk egyébként? Ennyi, 1.4 turbo, 105 ló, elől hajt, nincs per, ugye ez még nem az volt. Kb. 900 kg, most így nem tudom pontosan mennyi, de nem olyan rossz, hogy 750 volt a cappuccino. Tehát, hogy ezek még nem egy ilyen nagyon nehéz autók. És mondom, ha jó állapotú a futómű, akkor nagyon jó fordul is. Még pont a tulajjal beszéltünk, hogy ezekhez már nem nagyon lehet kapni ilyen gyári cuccokat, hogy ebben egy Megán hátsó híd van, mert ugye az egy típus hibájuk, hogy így beterpeszt a hátulja, és ebben már az cserélve volt. Az első X5-ös BMW-nek. Mint ahogy most hűtő is lett belőle cserélve, tehát attól nem lett erősebb, de az is már egy Clio 16V-nek a hűtője, mert már nem nagyon van 11-ben már nem nagyon van alkatrész. Így pláne nagy dolog, hogy elhozták nekünk, játszátok le, hogy ki kezd vele. Kimelegít gumit. Megyek ki. Melegítség A gumit. tapasztalat bennem van. Benne van a kezembe. kilométerre Jánosban. Megint csak nem tudom, hogy hova kell hasonlítani, úgyhogy meg sem merem próbálni. Volt a Renault 5 GT. Hát valami régi autóhoz. 1.7-es GTE volt, igen. 1.7 GTE. Az Tényleg az 1.7-es GTE Renault 54965. Igen, az Peti barátom autója. Igen. Hát, ez jó target lehet.
Szépen fordul. Jó lesz ez. Ja, egészen jó mocorog. Néha ránézek a racira, és olyan, mintha egy ilyen szörfbajnokságot forgatna, nem? Igen. Nem rossz a dőlés a kanyarban, meg a kanyar sebességek. Nem, egyáltalán nem. Van tempó. Van, bizony. És nagyon ritkán kell váltani. Tehát, hogy igazániból itt egy fokozattal ment, most rátett egy másikat, majd visszarakja. Nincs nagy mozi, de szépen gyorsan megy. Igen. Egyébként ez a legjobb, hogy nem kell itt a nagy zene, meg a színes tévé. Menjen gyorsan, mert az a lényeg. Milyen jó kis autók voltak. Nagyon. És hogy elmúlt ez az éra, mi? Igen. És most tényleg már azon vagyunk, hogy mennyire villany a villany, meg mit tudom én. Na, Szép. szép bizony. Idő 53,797-es. 1,2-ben. 1 perc 41,539. Az igen. Clio GT 1.2 Turbo. Az azért nagyon jó, mert azt hiszem az egy 120 lovas autó. Igen. Ha már itt a Mercánál akarunk maradni. Ford Focus 1.6 Turbo 180 lóerővel. Igen. Astra GSI, Astra GSI, Vectra 1.8. Zafira OPC. Wow. Hát, elég komoly. Ez nagyon szép idő. Elég komoly. Jó, nyilván a gumi segít. Nyilván a azért. slicka sokat dob Igen. rajta persze, mert kb. Ezzel a tempóval most bárhova be lehet fordulni. Igen. De le a kalappal. Abszolút. Továbbadom megőrzést. Kétszer is kezembe maradt, egyszer hallottátok, gondolom. Egy váltógomb. Igen. Láttam, már valamivel ki volt így. Papírral. Elmúlt. 5 fokozatú. Igen. János, 53,797, tehát a Renault 5-ösnél, amit kinéztünk neki ellenfélnek, mondjuk a slick nélkül nyilván, Igen. annál 1,2-vel gyorsabb. És ahol most tart, az pont egy ilyen 1.2 Turbo Clio GT, ami ugye egy 120 lovas kocsi, de van itt Zafira OPC-től kezdve 508 GT, 1.6-os turbós Focus 182 lóerővel, Astra GSI, meg még sorolhatnám. Nagyon jól nézett ki, hogy kb. Azzal a tempóval, ahogy odaértél, be is lehetett fordulni. Igen, tehát most jelenleg túl sok a tapadás a kocsi képességeihez mérten, ráadásul az ülés képességeihez mérten is, tehát hogy ez a így kilengsz, mint az őrült, meg ugye egyszer itt is a kezemben maradt, aztán valahogy visszafabrikáltam, majd ott, amikor hátul értem, akkor és akkor is a kezemben maradt. Úgyhogy volt benne egy kis küzdősport, igen, hát a kanyarokban mindenhol befordult, tehát hogy igazából sajnáltam, mert tényleg az érzésed, hogy így széttépi az egész autót a slick, mert annyira tapad, hogy... És ahhoz képest, hogy ugye a lóerő kimondva nem olyan életveszélyesen magas, mégis nekünk lendületesnek tűnt, tehát hogy az erő meg alul elég megy nem? egy olyan 4500-ig, megy, utána semmi értelme forgatni, tehát szerintem azért már motor is lehetne, kicsit még, ezt még mondom, hogy vagy lehetne egy kicsit, szerintem a turbonyomás valószínűleg nem az ideális, mert én amivel mentem, az 5005-ig ment, mint a bolond. Tehát ez már nincs annyira ereje teljében, de hát szerintem ez is jó. Tehát, hogy a 4005-ig tök kellemesen megy. Tehát, hogy Csabi. Menjek azt meg vele? egy fabrikáld vissza valahogy. Mit csináljunk? Hát megpróbálom, megjegyzem, hogy mi hol van. Csak egy ilyen nagyon pici. Nem. Jó. Az nagyon vicces, hogy nem emlékeztem rá, hogy ezt így komplet lehet az egész ülést így dönteni. Döntögetni? Aha, és ugye azért, hogy jobban a derékszögbe üljek, hogy döntögettem. Aha.
tök jó dolgok annó, amik voltak ezekben az autókban, és ezeket aztán elfelejtették, pedig nagyon jó. Egész jó volt a rajta. Igen. Mondom, szerintem 4005-ig kellemesen húz, csak hogy hirtelen elfogy. Ez megint a súly-lóerő arány, hogy mennyire jó. Ez ugyanúgy, mint a Cappuccino-nál, amit halálra dicsértünk, hogy nem kell oda lóerő, hogyha nincsen súly. Igen. És itt is azért ez a 900 kilós tömeg, ez... Hát kb. Annyi, most nem tudom pontosan, de valami ilyesmit írtak ott a... Ugye minden autónak a bemutatón az összes paramétere ki volt. Régi filmekben, mikor ilyenekkel nem csapatták. Bizony, igen. Kicsit azt várom néha, hogy fiatalkori Belmondo kicsapolódjon belőle valahol, egy félreborítva, kirúgja az ajtót. Igen. Vagy egy fiatalkori Depardieu. Ezt sokszor látom a közösségi médiában, mondjuk így. Igen. Van egy kép, hogy amikor a Mick Jagger meg Alain Delon ül egymás mellett, és valami csajű mellettük, és akkor az arcod, mikor a Rocky zenekarnak, vagy a frontembere, de Alain Delon ül mellett. Igen. Tehát a csaj nem foglalkozott senkivel, csak az Alain Delonnal. Hát, igen, azért ott vesztett helyzetből indultál, nem? Igen. Hiába volt. Kb. Bárki lehetsz, igen. Jó a hangja, jól megmozdul, nekem ez tetszik. Meghallgatjuk. Első idő 56,960. Húha, hát akkor nagyon megvigyáztak. Mert 3 másodperce ment egy gyorsabbat. Tényleg? Aha. Úgyhogy akkor Csabi nagyon vigyázott rá. Neki volt Renault 5-öse annak. Tényleg azt mondta is. És tökéletesen szépen jár. Tutto bene, mondja a francia, jól beszél olaszul. Igen. Ugye? Igen. A múlt darabját megvédted és megvigyáztad. Igen. Sok másodpercben mérhető a különbség. Nem csodálom. Milyen volt a menet? Hát óvatos. Tényleg fáj, hogy tapad ez a gumi ilyen szempontból, hogy tényleg, hogy letépi a futóművet a helyéről, nem, de nem, egyben van az autó egyébként, meg minden, csak annyira jó állapotúnak érződik, hogy én sajnálom ezt ennél jobban gyilkolni, mert iszonyatosan fog a gumi. Igen. Úgyhogy valószínűleg kicsit túl óvatos volt. Semmi baj ez, mert János azért megfutotta ezt az 53.797-et, ami viszont arányaiban egy nagyon jó idő. Úgyhogy én köszönöm nektek a mai napot is, és jövő héten találkozunk veletek is. Addig keresetek bennünket YouTube, Insta, Facebook, jövő héten találkozunk, sziasztok! Az 1.9 TDI Audival Jani rajtól erőteljesebben, mégis a gyorsabb felváltásnak köszönhetően Csabi éri el hamarabb a 60 km/h-t, méghozzá 5,313 ezred másodperc alatt. A szintén ezzel a motorral szerelt másik Audi A4 kombi kicsit gyorsabb volt, méghozzá 5,251 másodperc alatt érte el a 60-at. Az egyenes végén úgy tűnik, Jani alatt picit elfogy az erő, míg Csabi eléri a 104,42 km/h-t. Jani ezzel szemben még a 100-at sem tudja elérni, hiszen alatta az A4 csak 99,32 km/h-ra volt képes. A második kör egyenesén ugyanez a helyzet, de ott már Csabi is egy picit lassabb. Az 1G feletti oldalgyorsulást egyedül Jani tudja kipréselni a kabrióból. A második kör utáni első kanyarokban Csabi még bátrabb, de épp hogy 100 km/h felett fordul el. A Renault 11 Turbo adatai között több érdekesség is van.
A 0-60-as ideje Janitól 4,829 ezred másodperc, amivel már veri is az ellene szereplő Audit, meg még jó sok minden mást is. Érdekes módon megint Csabié a top speed, és hiába ellenőriztük túl sokszor, a hosszú egyenes végén 99,99 km/h volt képes menni az autó. Ezt fokozzuk még azzal, hogy a rajtban Jani maximális gyorsulása 0,63 G, és a maximális lassulás is ugyanennyi, csak az Csabitól. Érdekesség, hogy az autó a legnagyobb sebességét a köreink alatt nem a hosszú egyenes végén, hanem Janitól a második kör kezdetén éri el, méghozzá 105,42 km/h-val. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.